Jaj, beleszöktek az ágyamban. Hülye, az üres belül. Fingottál megint mi? Az a szagjának a közölének. Akkor vidd ki, bazd meg. Rúg szét mindent. Tibor, nem ugyan, no? Tibor! Tibor! Fel kéne kelni, no? Tibor! Kell fel, no? Tibor. Nem ugyan, no? Faszomba. Nem vagy valóban. Hát mit megittál 3 sörös attól? Úgy csinálsz, mint morhel, bazd meg, megiszol 3 sörös, véged van, bazd meg. Nem álljuk. Nem, én morhel, érted, mit csinál, bazd meg. Ne. Lát dörges, barfasz. Nem kéne győrgetni.